Sziasztok, én Patrik vagyok, és ebben a videóban hát igazából jelentést szeretnék tenni, hogy én folytatom tovább a videózást a Patrik és Szlovi csatornán. Lesznek sok, meg amik el vannak kezdve a videókat, majd újra csinálom, majd letörlöm őket. Szerintem, vagy nem tudom. És lesz egy zenés videó, kérlek majd iratkozzatok fel a zenés videóra, vagy a simára, ahol beszélek majd, meg minden, meg hát nem tudom, szerintem lesznek majd vendégek, meg minden. Lesz szerver bemutató, ha lesz egyáltalán szerverem, de szerintem nem lesz, nem is érdekel, de abban kell bízni, hogy lesznek videók sok, ha ráérek. Mert ugye vannak olyanok, amik tanulnak meg ilyenek, és akkor azért. Hogyha hallatszol? Hát, nem felképeztem, de igazából lesz, hogy ez bejelentő, és meg egy kicsit játszok is, meg zene is lesz benne, ebben a videóban most. Hát itt az annak azért, hogy futni kell a szélre, amilyen szél lesz majd a kezedbe. Így lesz, mi barna lesz az egész, így, ahol ugye itt vannak itt az inventory, és akkor tudjátok, hogy itt lesznek majd ilyen gyapjuk, és akkor majd átváltozik, amilyen szín lesz, és akkor szerintem inkább meg is mutatom, inkább nem mondom. Figyeljetek. Most meg kell keresni azt a színt. Most így körbe tudom, mit volt. Te nagyon hülyek vagytok, akik odaálltak. Hoppá. Ilyen úgyhogy leesik. Amelytem volna át oda, ha már megálltam. Ott van ja, ez csak egy. Igazából így szoktam csalni, de inkább le is. Hát akkor inkább nem is lesz ebben a zenés videóban semmi, akkor csak nagyon bemutattam ezt a szárat. Ja, még itt lehet szerezni cuccokat. Ja. Széguszom. Úgy. Úgy. És ez még egy, akkor hát megviszek és akkor. És akkor vége lesz ennek ugyanaz gyors fel. Ja és Sony meg azt küldhettek amúgy. Majd csinálok Facebook csatornát, igaz, azt megígértem. Csak elfelejtettem. Meg ami le van téve Facebook csatorna, azt nehogy elhiggyétek, mert az szar. Az a Facebook oldal. De mi a Facebook csatorna? Már beszélni is ütörök. És akkor így. Akkor röviden kell lett volna már, sziasztok!